Nyilván szent meggyőződésünk, hogy az Agopen GPS lenne az ideális megoldás erre, de igazából ők egy nagyobb céggel, a Trimble-rel szövetkeznek jelenleg még, és velük van az automata kormányzása ennek a gépnek. Nagyon izgalmas, ahogyan egy ilyen eszközt irányítani kell. Menjünk és nézzük meg a koncepciót magát, hogy hogyan működik ez. Az a koncepció, hogy egyetlen gépet rakunk össze, aminek van egy fix művelési szélessége. Az a 14 méter, amit itt láthattok, és annak a szélén fut két hatalmas, kb. 60 centi széles kerék, és a belső részben cserélgethetők az eszközök. Itt egy Védelstad Tempo szemenkénti vetőgépet láttok. Nem csak a belső 14 méter tudja a gép vetni, hanem két oldalra még 7-7 méteres tag ki van eresztve belőle, és így 28 méter széles a vetési szélessége önmagában. Ez nyilván az 1100 lóerő, a két nagy dízelmotor, ami elektrohidrolikusan hajtja meg a kereketet, az bírja ezt az egész koncepciót. És ez, amit itt középen láttok eszköz, ezt lehet lecserélni mindenféle más talajművelő eszközre, vagy akár aratógépre is, de arra majd később térünk rá, mert egy olyan van kiállítva. Hogyan működik a gép? Úgy, hogy a földön kihajtja a kerekét keresztbe gyakorlatilag. Egy kicsit hasonlít arra, ahogyan a régi vetőgépek voltak, amit vontatva keresztbe húztunk, átkerekeztük, csak itt automatosan forgol a kerek a végén, és akkor ilyen hosszúkás az úton. Ha kicsi teljesítményre van szükség, mondjuk permetezésre, akkor az egyik motor teljesen lekapcsolható. Nagyon izgalmas egyébként, hogy permetezőben milyen szélességeket tud, legalább a 48 méter, amit használnak, de akár 72 méterig is felvihető a permetezési szélesség. Egyébként van Romániában már egy ilyen gép, és megrendelték a másodikat, egy 7000 hektáros gazdaságban használják. A kormányzása is egészen különleges ennek a gépnek, ugyanis nem kormánnyal, hanem joystickokkal irányítja az ember, a közúton jellemzően, mert hogy ugye gyakorlatilag ez egy sávművelés, és a földön nyilvánvalóan csak automata kormányzással megyünk. A kabin maga az egyébként egy ilyen emelőkaron van, amivel fel lehet akár ilyen 3-3,5 méterre is tenni, de ami még érdekesebb, ugye, hogy lehet forgatni, tehát eleve a közúton hosszant irányba kell, hogy nézzen, még a földön oldalsó irányba, de ha már lehet az egyik oldalsó irányba előre halad, akkor megcsinálták, hogy visszafele is lehet nézni. Tehát, hogyha az ember hátra akar nézni, akkor nem forognia kell, bár csupa üveg a kabin, hanem megfordíthatja a fülkét, és nézheti azt, hogy hogyan néz ki a tarló például maga mögötte. Lemehet egészen a tarlónak a közelébe, szóval, hogy egy ilyen izgalmas játékot lehet csinálni. Nekem ez tűnik rettenetesen szokatlannak, hogy egy traktor jellegű eszköz, egy hosszú kamion a közúton, és még sincsen semmi kormány jellegű, hanem a joystickos irányítás van. Azt hiszem, hogy komoly gyakorlat kell ahhoz, hogy az ember rutinosan vezesse ezt a gépet kint a közúton is. Egyébként egy olyan Teslás feeling, mert hogy van itt nekünk egy 15 colos monitorunk, és semmi más. Kezelő gombok, joystickok, gondolom szanaszéjjel programozható minden gomb rajta. És az ablaktörlő, képzeljétek el, ez 1 méter hosszúságú az ablaktörlő, így egyetlen fül dolgozik a fülkén. Nagyon szimpatikus, kényelmes cuccnak tűnik, nem a John Deere masszírozós ülése, de azért valószínűleg el lehet benne viselni a munkát. Azt mindannyian el tudjátok képzelni, hogy hogyan lehet 28 méternyi vetőkocsi mennyiséget felrakni egy gépre. Konkrétan ez itt egy kanadai vetőgép rendszer. Itt most azt nézzük meg, a gabonavető, azt nézzük meg, hogy mennyire érdekes, hogy hány hidrolika munkahenger kellett ahhoz, hogy ezt a 7 méteres kinyúlást felhajtogassák. Tehát egyszer felhajlik félbe, aztán utána felhúzza ez a munkahenger függőlegesre azt az egészet, amit egyszer már félbehajtottunk, majd ő becsukja egy irányba, a becsukáshoz van még egy lépésünk, tehát egyben így bejön középre az egész, majd a nagy munkahenger, az pedig felhúzza az egészet, hogy a 3 méteres szélességbe, közúti szélességbe beleférjünk. Itt egy Védelstad Tempo vetőkocsi sort láthattok, ez is rátehető, és igazából, ami még nagyon érdekes, hogy Brazíliába vihető egy ilyen egészen más kocsival is. Ez is egy szemenkénti vetőgép, azon a piacon népszerű
megoldással, ugyanazokkal a hatalmas felhajtási struktúrákkal. És akkor még egy kis dolog, nézzünk oda fentre, hogy 4 darab tartály van, tehát egy vetésnél tudunk kijuttatni mondjuk 2 fajta, egy granulátumot, egy normál műtrágyát, egy folyékony műtrágyára is van lehetőségünk, és persze a mag. Ezek mind szerintem így ránézésre ilyen 3-5 köbméteres tartályok. Itt most aratásra felszerelve láthatjátok a gépet, a fülke látjátok egy ilyen 3 méteres magasságban, és az asztal is ilyen magasra elhető, ez a szállítási helyzete neki, 14 méter széles az asztal, és itt van a hatalmas behordó rész, ami önmagában 1,8 méter széles, és amikor beérkezik az áru a gépbe, akkor ott rögtön kettéfele válik, mert a hosszúkás struktúra miatt ez úgy jön ki jól, hogy gyakorlatilag 2 kombány van beépítve. És ha belegondoltok a nagyságrendben, hogy 550 lóerő a motor, és 14 méter az asztal szélesség, akkor tényleg elmondható, hogy ez a gép gyakorlatilag 2 nem extrém nagy, de nagy kombánynak a teljesítményét azt simán tudja, ráadásul az asztalszintezés, talajkövetés az még jobban itt állítható azzal a megoldás, hogy a 2 szélén van feltámasztva a gép, gyakorlatilag bárhol el tud menni. Aratásban van egy szuper erős eszközünk, aztán ő tud egy dammal rendszerrel permetezőként működni, akkor egy 22 köbméteres tartálya van. Ugye ez eleve megint egy rettenetesen nagy mennyiséget tud kijuttatni, aztán tudunk hídtárgya kijuttatást csinálni vele, és folyamatosan fejleszti a cég, hogy milyen nagy gyártóknak az eszközeit teszi még hozzá. Jelenleg még csak olyan 2 tucat gép üzemel a világon, ami azért piszok jó eredmény 2 év a piacon lévő ilyen speciális terméknek. Valószínűleg egy nagyon hosszan tartó eszközről van szó, hiszen egy dízel elektromos motor van benne, azaz 6 fordulaton jár a motor, elektromos áramot termel, ezek örökké élnek, olyanok, mint a dízel mozdonyaink, amik ugyancsak évtizedek óta futnak. A koncepció nagyon izgalmas, és én nagyon érdeklődve várom, hogy a következő 10 évben lesz ennek egy szignifikáns térnyerése, és eljut-e oda, hogy mondjuk a föld mezőgazdaságának 2-3%-án is ez a speciális koncepció fut, esetleg elkezdenek versenytársak is megjelenni. Szerintem stay tuned, mert a következő 10 évben sok minden ki fog erről derülni.